Hivatalosan is beáll a termelőmunkába a tiszai vegyi kombinát. Az új műtrágya, festék, ammónia és savüzem hatalmas hűtőtornyai közt ismerősökkel is találkozunk. Dr. Károly és Kis Lajos, a fővárosból idekerült két fiatal mérnök még jól emlékszik a 10 év előtti időkre. A Tisza és a Sajó Szederkényi árterületein akkor tájt jelentek meg az első földegyengetők, hogy a grófi uradalom egykori legelőin megvessék egy vegyi kombinát alapjait. 1957-58-tól román földgáz, szovjet nyersanyagok és gépek, nyugati berendezések érkeztek a TVK felszereléséhez. Most már rohamtempóban épült a gyár. Sok része van benne a szovjet technikus gárda vezetőjének, Fjodorov mérnöknek. A lakfestékgyár 1960-ban sikeresen állta ki a próbaüzemeltetést, egy évvel később pedig megkezdte a rendszeres gyártást. Ma a világ hajógyártásának tekintélyes hányadát látja el festékkel. A most üzembe álló nitrogén és karbamid gyárban pedig naponta több száz tonna műtrágya és más fontos alapanyag készül.